És folytatódnak a kalandjaink. Tehát, ugye nálunk 28,8-ra van feltöltve, az 14,4, az tökéletes, az nem fog problémát okozni, hiszen 14,6-tal lehet tölteni akár. Aztán 27,6 voltnál kapcsolunk vissza akkumulátorra, és ugye 24,5 voltnál kapcsolunk ki az akkumulátorra, az azt jelenti, hogy az 12,25 volt, tehát ugye ezeket meg 12 voltig lehet meríteni, tehát semmiképpen sem tudjuk őket túlmeríteni. Annál is inkább egyébként, mert ezek az akkumulátorok ugye sokkal jobban ejtik a feszültséget, mint a lítium-vasfoszfátok, tehát ők hamarabb le fognak esni feszültségben, mint a lítium-vasfoszfát. Ez is egy tulajdonság egyébként ezeknek az akkumulátoroknak, hogy igazándiból hát nagyon nehéz megállapítani bennük a töltöttséget, mert sokkal nehezebben, feszültség alapján, mert sokkal nehezebben ejtik a feszültségüket. Úgyhogy emiatt gyakorlatilag, hogy ezek az értékek vannak itt jelenleg is beállítva a rendszerbe, kéne már egy pókhátlótanítás. Ezek az akkumulátorok gond nélkül be lesznek köthetők ide párhuzamosan, hiszen sem túl nem töltjük őket, sem pedig alul nem tudjuk meríteni őket. Ezt amúgy is egyébként a BMS-ebben segítene, hogy ne legyen így, de így aztán pláne. Ugye ez a jelenlegi pakkunk, amiről beszélünk, ez most már csak talán mennyi is? Azt mondja 100, 200, az azért ez elég sok. 100, 200, 300, 400, 500, meg még kétszer 60, az 620 amperóra, 24 volton, hiszen ugyanezt találjuk ugye a túloldalon is. Tehát 100, 200, 300, 400, 500, 620 amperóra, 24 volton, itt még az építkezés maradékát el kell pakolni, az ott szét van szórva a földön, jövő héten nem érek rá, de utána valamikor rendet teszek. És akkor ezt fogjuk még újból 100 amperórával fölbővíteni, úgyhogy hát így akkor lesz 720 amperóránk 24 volton. Hát azért 12 volt 200 amperórát ilyen könnyedén ritkán cipel az ember. Már csak helyet kell neki találni. Az ottan a plusz oldal, ez itten a plusz oldal. Egy hátránya van ennek, hogy ilyen könnyűek ezek az akkumulátorok, hogy így nagyobb esélye van annak, hogy a macska le tudja verni. Na, mérjünk egy kicsikét a kedvetekért, méghozzá úgy, hogy egyszerre tudjam fogni is, megnézni is. 14, 11 van most az ólomsavasba, itt fullra föl vagyunk töltve, és ugye most jön a 2 darab kicsi, amire még rá sem értünk, hogy hát ezek mekkora feszültséggel érkeztek ide. 13,1, 13,2. Jó, bénázok ám itt, hogy egyszerre ráfogjam, meg nektek is mutassam a multimétert. 13,2 van ebben az akkumulátorban, és nézzük meg a másikat. Hát hajszál pontosan ugyanannyi van benne. 13,21. Mind a két akkumulátorban 13,21 van. Ez mondhatni erős kezdés, jó kezdés. Ideje akkor ezt fölcsatlakoztatni. Tulajdonképpen vannak nekünk itt ugye az előző kiselejtezett akkumulátor kapcsán madzagjaink. Méghozzá hát igazából sarustól, de erre most nem lesz szükség. És egyszerűen fogjuk, és ezt a két kört ezt be fogjuk kötni. Hát itt saru nélkül, értelemszerűen.
Menjetek egy kicsit hátrébb, hát ha még elférünk jobban. Így van. Így egy picit nagyobb a rálátás a kuplerájra, meg arra is, hogy éppen mit csinálok. Lehet szörnyűködni jobban. Szóval leveszem itt a sarút róla. És ugye ezekhez mi kaptunk faszakis sarúkat, amik valahol a zsebemben vannak. Közben ezt megnézem, ezt meg jó lesz ide, nagyon jó. Szóval itt vannak ezek a sarújaink. És hát ebbe a sarúba kéne őt beilleszteni. De lehet inkább a túloldalt fogom. Ez egy picikét viseletesebb. És hát most figyeljetek. Természetesen nincsen sarúszorítóm, de van csípőfogóm. És mindjárt meg lehet kérdezni, hogy miért csípőfogóval csinálom, csak nem akarom itt. De a helyzet az, hogy azért csípőfogóval csinálom, mert majd a csípőfogóval egy-egy pontban nagyobb erőt tudok rányomni, mintha kombinált fogóval nyomnám. Ott látszik is, hogy szépen belekarmol, gyakorlatilag a fele van rajta, és már lehúzhatatlan. Tehát, és most fogom a másik fejét rányomni. Ez az. Elvágni úgyse tudom vele. Viszont ugye az erő egy sokkal kisebb felületen összpontosul, tehát jóval nagyobb ott a préselés. Ez az. Hát baszki, ezt kitépni se lehet. Ez kegyetlenül ott van. Nem mondom, hogy szép. De hogy rajta van, az 7 centség. És tulajdonképpen már itt csak annyi a dolgom, hogy fogom, letekerem ezt a csavart. Milyen, hogy könnyű, könnyedén mozgatható az egész. És ez alá beszuszakolom, de mielőtt elfelejtenénk, benyúlok ismét a zsebembe, és előveszem a fekete gyertyapipát, hogy így mondjam. És rátesszük a madzagra. Mert hogy ezt majd rá fogjuk húzni. Próbáljunk itt nem záratot csinálni. Ez nem egyszerű az itt lifegő vezetékekkel. És aztán lesz ám rövid szikra hosszú tűz. Ahogy ezt annak idején Mónban a tanügyeiben mondták. Aj, meghúzzuk a rohadalom. És szépen ezt most rászuttyogtatjuk. Ez lesz a legnehezebb ebben a történetben. Ezt lehet, hogy akkor máshogy kellett volna csinálni. Szerintem nem egyébként, de... jön ez! Jön ez, csak ott alul rászorult. Ez az! Ez az! Nagyon jó. Jó is, hogy passzentos, mert így nem tud olyan könnyen leesni.
Ez engem itt irritál. Úgy, így jó lesz. Jöjjön a másik fele. Ehhez is van bontott kábelünk. Itt van a másik fele a bontott kábelnek. És csont ugyanezt fogjuk elkövetni vele. Megsodorjuk. Látom, ti nem látjátok. Keresek egy sarut. Ráhúzom, akkor inkább itt nem kell annyit végighúzni rajta. Megigazgatjuk itt az elemi szálakat, mert a másik fele rövidebb tegyük oda. Nem kell akkor levágni belőle, legalább annyi. Így, annyi előnye van, hogyha a rövidebb felére tesszük, mert a sarúba, ebbe a sarúba úgysem megy olyan sok. Megfogjuk ezt a sarút, és ismételten brutális állat módjára kicsit összéből össze, úgy, valamelyik fele elindul, és amelyik fele hamarabb megindult, azt rápréseljük. Gyakorlatilag ez már most nem jön ki, és ráhajtogatjuk a másik felét. Úgy kéne, hogy a kamerában is látszódjon, és közben ne csináljak zárlatot. És ez így együtt azért nem olyan egyszerű. Így. Atomstabil. Atomstabil. Így. Ezbe ide. Ezbe oda. Meghúzzuk. Így. Így. Hát ez ugye egy útja is lehet annak, hogy az ember fokozatosan átálljon ólomsavasból lítium-vasfoszfátra, mert ahogy van pénzecskéd, ja, tényleg, van egy link a videó alatt, ott meg lehet rendelni. Szóval, ahogy van pénzecskéd, úgy fogod és elkezd venni ezeket az aksikat, az ólomsavasok meg úgyis döglenek kifelé, úgyhogy azok meg fogynak belőle. És akkor előbb-utóbb lecserélődik a teljes garnitúra ólomsavasból lítium-vasfoszfátra. És ezzel megtörténik az átállás, egy folyamatos átállás. Na, most következik a másik fele a történetnek. Most kell bekötni az akkumulátort, és úgy, hogy itt lehetőség szerint ne ugorjanak szét a vezetékek a fenébe. Egyszerűen beszuszakoljuk. Mennyi van ezekben a csomagokban? Ennyi volt, igen. Lehet, hogy most már meg kell fordítani. Nem fog 3 alá férni. Most jön el az a pont, amikor meg kell fordítani a lefogatót, de lehet, hogy alá fog férni 3. Alá fog férni 3. Nagyon jó. És most valahol felsikolt egy villamossági felülvizsgáló. De ezt én úgy meghúzom, hogy no para. Inkább csak a macskáktól elzárása veszélyes. Ember más nem teszi be ide a lábát, rajtam kívül.
Majd, ha a kicsi mozgásképes lesz, akkor ide rakok egy olyan ajtót, hogy esélyesen legyen bejönni ide. Erre a helyre, nem lenne jó, ha itt bármit is csinálna. Én meg tudom, hogy hova nyúlok. Az asszony meg nem teszi be ide a lábát. De mire a gyerek menni fog, addigra az orromsavasok innen nagyjából ki fognak úgyis kopni. Feltehetően. Úgyhogy ez a kérdés ez el fog dőlni. Ez bizony nem jön ki. Jöjjön a túloldal. Jaj, de kurva kényelmetlenül vagyok itt. Azért polaritást ellenőrizünk. Piros, kék, igen. Piros, kék. Csúnya csattanás tudna lenni ebből, hogyha... Persze olyan ajtót fogok csinálni, hogy továbbra is megmaradjon a szellőzés. Tehát azt semmiképpen nem szeretnénk itt. Hogy itt adott esetben föl tudjon gyűlni a durranógáz, aztán legyen durranás. Na! Az a nyelpicsáját. Ez az. Ugye hát ezek itt párhuzamos körök, tehát ezt nyugodtan baszogathatjuk. Tegyük most már közelebb az akkumulátort. Nem fog ideérni a spagóca. Akkor itt most elképzelhető egy halk pukkanás. Még annyi se. Csak ezt egy kicsikét kulturáltabban kéne ide. Kezd egy kicsikét kevés lenni itt a hely. Ez az. Ez az, és visszahúzzuk. Mint az állat. Tehát ezek a takarók itt ugye, amik ezekhez az aksikhoz vannak, ezek így nem sokat érnek. Ezek a műanyag takarók. De talán azért a macskák nem csinálnak zárlatot. Én ebben bízom. Ez az. Ez az. Na! Szóval. Bocsánat. Plusz, tehát ez itt kilóg, ez lófasz se ér. Mínusz. Na! Nézzünk rá akkor, kukucskáljunk be egy pickét. Félrehúzzuk itt a bürkit. És akkor nézzük meg, hogy megye bele. Megye bele a cucc. Itt próbálunk hát. Vagy én látom, vagy ti. Vagy senki. Így majd ti látjátok. Én meg majd látom a kijelzőről talán. Nem. 13,41. Ja, kurvára nem látjátok a kezemtől. 13,41. És most megnézzük itt az ólomsavas blokkot. Ott is 13,41-42-t látunk. Tehát gyakorlatilag ez sikerült. Bekössük a 42, itt van. 13,42. Sikerült bekössük a rendszerbe. Várjatok ide. Beszuszakolom alá. Hála. Jó kis passzentos ilyen szilikon cucliknak be lehet alá feszegetni a műszert. 13,43, megy szépen fölfele, tehát megy bele a kakaó, úgyhogy ez a kör kész. Jöhet mindjárt másik, azt is bekötöm, hát azt nem veszem föl, mert tök ugyanígy kell. Majd a végén találkozunk. Hát meg vagyunk. Beletolvasztva a rendszerbe. A két akkumulátor. Így néz most ki a szörnyeteg. Kapacitás hegyek. Lassan már egy tenger alatt járót is építhetek. És hát most jelen pillanatban
27,1-2 volt az akufeszültség, és hát 126 watt jön innen meg 256 watt jön. Úgyhogy elkezdtük töltögetni a két kis drágaságot.